És akkor ebbe is teszünk. Itt vagyunk az egyik méhes konténerben, és szezonnyitó atka-kezelést fogunk alkalmazni. Konkrétan hangyasavval. Miért hangyasavval? Egyszerű a válasz, ez az egyetlen olyan atkaírtási módszer, amely konkrétan a fiasításon belül is elpusztítja az atkákat. Csak viszont erre igen kicsi az ablak, amikor ezt tudjuk alkalmazni. Mivel, hogyha már fenn vannak a mézelők a fészken, akkor már nem tudjuk alkalmazni, mivel a hangyasav érződik a mézen. Ha túl hamar alkalmaznánk, ugye még február vagy március, vagy olyankor, amikor az időjárás még hűvösebb, akkor sem jó, mert szükséges egy minimum 12 Celsius fok kinti hőmérséklet ahhoz, hogy megfelelően párologjon a hangyasav. Viszont túl magas sem lehet ez a hőmérséklet, mert 25 Celsius fok fölött már túl gyorsan párolog, így nagyon nagy koncentrált savgőz fog lenni a kaptárban, ami már a méheket is jelentősen károsíthatja, a méh királynő fiasítás vesztéshez vezethet. Tehát itt van, most a mi esetünkben van március 24-e van, és az időjárás is mondjuk, hogy ideális, nem nagyon lesz csapadék, a nappali hőmérséklet egy olyan 15-18-9 fokot jósolnak az elkövetkezendő egy hétre, úgyhogy kiváló alkalom. Az elmúlt hét is jó volt, tehát nagyjából meg is történt a generációváltás, és ez fontos, mert a telelő méheket nem igazán akarjuk hangyasavval még tovább károsítani, elég nekik, hogyha sikeresen felnevelik az új generációt. Na, ez meg is történt, már relatív gyűjtöttek is be maguknak friss nektárt, helyreállt a család, most már jó kedvük is van, hogy így fogalmazzak, tehát túl vannak a nehezén. Mondjuk úgy, hogy jobban tolerálják a hangyasavat. Amit alkalmazunk, az 60%-os hangyasav. A recept úgy szól, hogy 2,7 ml-t alkalmazunk minden minden méhekkel borított keret után. Tehát, ha van egy 10 keretes családunk, ami teljesen fednek a méhek, akkor elméletileg 27 ml 60%-os hangyasavat alkalmazunk. Az egyszerűség kedvéért én ezt fel fogom kerekíteni 3 ml-re, mert amúgy sem annyira precíziós a mi módszerünk, mint ahogy láthatjátok, egy ilyen egyszerű műanyag, mint az etető tálcák, csak egy lényegesen kisebb volumenű. Ezt fogom alkalmazni. Ez középen bent el is van választva egy ilyen távolságtartóval, hogy ne nyomódjon össze, de még így is azért változhat enyhén a belső térfogatat, tehát ez a 0,3 ml per keret itt könnyen plusz-minusz variálódhat. Minek után ez az etető lemértem 20 ml a teljes kapacitása, és középen el is van választva, így nagyon könnyen tudok játszani, tehát 10-10 ml a fele. Így ha látom azt, hogy 3 keretnyi méh után egy fél ilyen etetőt megtöltök, és ezt szerint fogom variálni annak függvényében, hogy hol tart a család, hogy hány ilyen fél etetőnyit töltök meg hangyasavval. Amit bele lehet szerezni hangyasavat, az 85%-os koncentrációjú, ez túl erős. Ezt vissza kell hígítani 60%-osra. Van, amikor lehet 60%-ost is találni, de ritkább az eset. Viszont a hígítás is egyszerű. Egy nagyobb edénybe szoktam én bekavarni, vagyis igen, bekavarni az egészet. A hígítás úgy történik, hogy 1 liter 85%-os hangyasavhoz hozzá kell adni 495, de fél liter vizet, tehát 500 ml-t. Ami nagyon fontos, hogy mindig a vízre töltsük rá a hangyasavat. Az én esetemben én 3 ilyen 85-öst hígítottam be, tehát ebbe az edénybe tettem 3-szor fél liter, tehát másfél liter vizet, és arra rátöltöttem a 3 flakon 85%-ost. Így van egy 60%-os hangyasavam előkészítve. És ebből töltök ki ezekbe a literesekbe
és a dugóba beletettem egy tűt, egy hosszabb tűt, egy vastagabb átmérőjét, amivel egyszerűen bele tudom juttatni ezekbe a kis párologtatóba a hangyasavat. Amire vigyázni kell a hangyasavnál, hogy legalább a kezünkre, de mondjuk ajánlott még egy szemüveg is. Most nem mutatok ki jó példát, de az nekem jelenleg nincs, de a kesztyűt mindenképp használjunk, mert tiltul cseppen. És a kesztyűnél is fontos az, hogy a nitrit kesztyűk azok sokkal jobban szokták bírni a savat, lugot. Ez szerintem most pont egy latex kesztyű, tehát ennél kifejezetten vigyázzunk arra, mert ez hamarabb megeszi a sav, lúg, és akkor kémiai égést okoz a bőrön. Na, csak egy pillanat. Kezdjük fel, akkor kezdjünk is hozzá. Lenne egy füstölőm is, ami elméletileg még működött, csak most már ki is aludt. Mindegy. Úgyis most már békések a méhek, járnak is. Itt zárójelben én ugye minden családot úgy teleltettem be, hogy 7 kereten, univerzálisan, és most tavasszal fogom kibővíteni őket műléppel is. Egy kicsit meg vagyok késve, mert mutatok ezt a nylont, hogy levesszem. Hát, most már építkezünk. Nem baj. Hangyasav kezelés után most egy pár nap múlva úgyis akkor vissza fogok jönni, hogy ellenőrizzem a hatásfokát, akkor már hozom a kereteket és egyből ki is rakom az egész kaptárt. Nem szoktam bajlódni azzal, hogy most válaszfallal szűkítsem, ne szűkítsem. Egyszerűen 7 kereten, egy ilyen nylon rá volt téve, rajta az 5 centis kender és a tető. Ennyi. Tehát ez nekünk, tehát 7 kereten van, az elméletileg 3x7 21 ml kellene, de ez bőségesen erősebb ez a család. Általában a konténerek sarkaiba mindig erősebbek szoktak lenni a családok. Mindig van egy enyhe eltájolás, sajnos. Ezért 2 teszek be, tehát egyet feltöltök teljesen, az ugye 20 ml lenne. Az 6 keretnyi mélyre elegendő, és még az egyik etetőbe is teszek. Akkor nylon vissza. Kender és tető. És a következő. Itt is hasonló a helyzet. Meg szeretném mutatni, hogy közelebbről is lássátok. Tehát ugye nekünk van 1, 2, 6, 7 keretünk, de még az nylonon is túl vannak bőven méhek, és még ott is építkeznek, tehát ez simán egy ilyen 8 keretnyi méhnek számítható. Tehát egy ilyet megtöltök teljesen, az 6 keret, és akkor még az egyikbe töltök. Az egyik oldalába, ugye, mert középen el van választva. Na, menj arrébb méhecske.
ez nem fog tetszeni. Így. És akkor ebbe is teszünk. Tehát ez egy szűk 9 keretnyi adag. Visszahajtom a nylont, és le is zárom. Itt jut eszembe, elfelejtettem mondani, hogy a varroa mellett még ez a hangyasav nagyon jó a légcsőatkákra is. Hát, hogy most nem jut eszembe a becses neve latinul, de valamilyen Woody-nak hívják, mindegy, majd kiírom a képernyőre. Szóval a méheknek a légcsövében megtelepedő légcsőatkákat is sikeresen elpusztítja ez a hangyasav. Ez hogy ugye nem egy kifinomult módszer, hogy párologjon a hangyasav, relatív intenzíven fog párologni az első napokon. Úgy tapasztalom, hogy nagyjából 3-4-5 napig tart, amire teljesen kipárolog egy ilyen edényből ez a mennyiségű hangyasav. Ha van rá mód, akkor jó megismételni, tehát egy hét múlva, vagy amikor ez kifogyott, tehát 5-6-7 nap múlva, hogy még egyszer ugyanezt a mennyiséget, de attól függ, hogy milyen időjárás lesz, és mennyire függ nagyban attól, hogy mit szeretnénk a családokkal, hogyha már olyan a környezetünk, hogy egyből szeretnénk felrakni rá a mézelőket, akkor már nem tudjuk alkalmazni. De így is nagyon jó, hogy legalább egyszer be tudjuk szúrni ezt, mielőtt elkezdődik a szezon. Kendő. És rá. Ez a harmadik kaptár, amit nyitok itt sorba kifele. Tudtam, hogy ez egy gyengébb is. Szándékosan mutatom ezt is, hogy ne az legyen. Nem szeretem azokat a dicsekedős videókat, hogy így kulturáltan fogalmazzak, amikor mindig csak a szépet és a jót mutassuk meg, és úgymond egy kicsit így illúziót keltünk, legyen szó bármilyen témáról, hogy milyen az a valóságban. Nem, vannak gyengébbek is, van ott nem tudom, ha a szemfülesek kifigyelték, volt egy kaptár, amelyik a másikra van téve, az elpusztult. Igen, itt is nálam is vannak veszteségek, vannak gyengébbek is, mint például itt van ez. Ő szegény, 5-6 keret, de úgy igazán én azt mondanám, hogy 4 keret, de optimistán egy 5 keretet adhatnánk ennek a családnak. És látszik is. Tehát, hogyha egy család, ugye én törekedek arra, hogy szelíd méheim legyenek, tehát úgy próbálom a szelekciót és csinálni az anyanevelésnél is, de viszont mint az embereknél is, hogy ha fáj a fejünk, éhesek vagyunk, vagy fáradtak, nyűgösek vagyunk. Tehát ugyanígy van a méheknél is, hogy ha valami nincs rendben, genetikailag lehetnek a legszelidebbek, akkor is idegesek lesznek, szúrni fognak. És valószínűleg valamilyen betegség miatt, vagy nagyobb atkaterheltség miatt jobban összeomlott ez a család. Volt valami probléma, nem tudom még konkrétan, hogy mi. Másodjára nyitom ki az idén a kaptárokat, tehát tavaly szeptemberben körülbelül, mindegy, tehát mondjuk őszt, akkor lezártam a kaptárokat. Az idén egyszer kinyitottam, amikor ellenőriztem, hogy egyáltalán túlélték, nem élték túl, akkor ezeket a kaptártetőket megfordítottam, és a kendert direkt rátettem ugye a nylonra, hogy jobban tartsam a hőt, mert télire a nylont leveszem, hogy jobb legyen a szellőzés, hogy szárazabban legyenek a méhek a telelés folyamán. És most nyitom ki másodjára, szóval oda akartam kiukadni. És az előző két családnál is látszik, tehát igen, lehet serkenteni, lepényeket berakni reggeltől estig, hetente egyszer-kétszer, de ha rendben van a család, egészséges és jó élelembőséggel be lett telelve, és jó virágpor készlettel ment bele a télbe, akkor az rendben lesz. Látható, milyen szépen fog fejlődni, de még mutatok, ha arról van szó.
Na, ők egy kicsit érzékenyebbek. Nem baj, kinövítek. Jó esetben, majd később meg fogjuk alaposan nézni, hogy mi a probléma. Most egyelőre kaptok egy féllel, az 3 keret, és a másik felébe még egy negyedet teszek. Így. Ez nektek elég. No, menjünk a következőre. Így. Nos igen, ez már 1, 2, 3, 4. Ide már az első alkalommal betettem egy keretet, ami itt volt a konténerben, mert láttam, hogy relatív erősebb. Arra nem volt lehetőség az első 2 családnál, azért húztak már nyelveket is. Tehát ez egy egészséges 8 keretes család. És a szélső keret, hoppá, megmutatom. Tehát a szélső keret az műlépes volt, vagyis alig volt építve, és azt is már szépen építik. És nincsen válaszfal benne, és már a külső oldalán is szépen vannak a méhek. És így megyek hosszan az egészen. Szép napot!